Negyedik fejezet. Edzés. Kérjük, a Sling Trainerrel történő edzés során mindig figyeljen arra, hogy jó tartást biztosító és csúszásbiztos edzőcipőt viseljen. 1. Térthajlítás. Ezzel a gyakorlattal a comb és farizmokat erősítheti. Tartsa meg a szalagok hosszát, vegyen fel egyenes testtartást, álljon arccal a rögzítési pont felé, álljon válszélességbe, a könyökök oldalt behajlított helyzetben vannak, finoman feszítse meg a Sling Trainert úgy, hogy finoman hátradől. Menjen le guggolásba, a térdek legyenek párhuzamosak lábujjaival, szorítsa sarkait a talajra. Térjen vissza a kiinduló pozícióba, majd ismételjen meg a gyakorlatot 15-ször. Fokozza a gyakorlat intenzitását oly módon, hogy emeli a sebességet, vagy a gyakorlatot egy lábon állva végzi. Oldalsó térthajlítás. Ezzel a gyakorlattal a belső combizmokat erősítheti. Tartsa meg a szalagok hosszát. Vegyen fel egyenes testtartást, álljon arccal a rögzítési pont felé, a lábak válszélességnél valamivel szélesebben állnak, a könyökök be vannak hajlítva. Az egyik lábban végezzen oldalsó irányba térthajlítást. Nyújtsa ki a másik lábat és karokat. Tartsa a felső testét nyújtva és feszítse meg hasizmait. Tartsa ezt a pozíciót 5 másodpercig, majd térjen vissza a kiinduló helyzetben, miközben csípőjét ismételten középre tolja, és karjaival egy kicsit rásegít. Ismételje meg a gyakorlatot a másik lábával. Lábhajlítás. Ezzel a gyakorlattal a csípő, comb és törzsizmokat erősítheti. Állítsa be a Sling Trainert olyan módon, hogy a kézihurkok kevéssel a térd alatt helyezkedjenek el. A kézihurkokon belüli kényelmesebb lábhelyzet érdekében tolja a kézihurkokban lévő műanyag fogantyúkat felfelé. Feküdjön hanyat és helyezze sarkait a kézihurkokba. A karok a test mellett vannak. Húzza a sarkakat a medence irányába. Nyomja sarkait a teljes mozgás alatt a kézihurkokba. Térjen vissza lassan a kiinduló pozícióba, és ismételje meg a gyakorlatot 10-szer. Fokozza az intenzitást úgy, hogy a gyakorlat közben megemeli a medencéjét. Evezés. Ezzel a gyakorlattal a hát, törzs és karizmokat erősítheti. Állítsa a Sling Trainert a lehető legrövidebbre. Vegyen fel egyenes testtartást, álljon arccal a rögzítési pont felé, álljon lábaival válszélességben. Tartsa mindkét kézihurkot nyújtott kézzel. Dőljön hátra és lépjen előre, hogy elérje a megfelelő ellenállást. Tartsa a felső testét előre és feszítse meg hátizmait. A könyököket a testhez képest tartsa 90 fokos szögben. Miközben előre mozdul, nyomja össze lapockáit. Térjen vissza lassan a kiinduló pozícióba. Ismételje meg a gyakorlatot 10-szer. A legtöbb gyakorlat álló helyzetben végezve nehezebb, ha az alaphelyzet szűkebb. A gyakorlatok terpeszben végezve a legegyszerűbbek. Tegye lábait egymás mellé, úgy azok nehezebbé válnak, míg egy lábon végezve a legnehezebbek. Mellprés. Ezzel a gyakorlattal a mell, vál és törzsizmokat erősítheti. Húzza ki teljesen a Sling Trainer szalagjait úgy, hogy a kézihurkok körülbelül 7 cm-re legyenek a padlótól. Vegyen fel egyenes testtartást, álljon háttal a rögzítési ponthoz. Nyújtsa ki karjait előre, lépjen néhány lépést hátra, amíg el nem éri a megfelelő ellenállást. Tartsa a karjait elég magasan ahhoz, hogy a szalagok ne dörzsöljék a karjait. Hajoljon le felső testével a fekvőtámaszhoz hasonlóan. Ismételje meg a gyakorlatot 10-szer. Deltaizom. Ezzel a gyakorlattal a deltaizmokat erősítheti. Állítsa a Sling Trainert közepes hosszúságra. Vegyen fel egyenes testtartást, álljon arccal a rögzítési pont felé. Álljon válszélességnél valamivel szélesebb helyzetben.
Lépjen néhány lépést előre, amíg el nem éri a megfelelő ellenállási szöget. Dőljön hátra, és nyújtsa ki karjait előre. Húzóckodjon lassan felfelé, miközben karjait kinyújtja oldalra. Lassan ismét dőljön vissza. Ne ejtse magát egyszerűen vissza. Ellenőrizze a mozgást. Feszítse meg a mozgás alatt a teljes testét, és ne használja ki a lendületet. Ismételje meg a gyakorlatot 10-szer. Triceps hajlítás. Ezzel a gyakorlattal a triceps és az alkarok izomzatát erősíti. Tartsa meg a sling trainer hosszát. Vegyen fel egyenes testtartást, álljon arccal a rögzítési ponttal ellentétes oldal felé, a lábakat zárja össze. A tenyerek felfelé mutatnak. Nyújtsa ki karjait előre, lépjen néhány lépést hátra a megfelelő szögbe. Támaszkodjon a szalagokra, hajlítsa be lassan a könyökeit és emelje kezeit lassan a homlokához. Térjen vissza lassú és kontrollált mozdulatokkal a kiindulási pozícióba. Ismételje meg a gyakorlatot 10-szer. Csípősüllyesztés. Ezzel a gyakorlattal a felsőtest, a hát és a csípő hajlékonyságát erősíti. Tartsa meg a szalagok hosszát, álljon a rögzítési ponthoz képest oldalra, és tartsa a kézi hurkokat a feje fölé. Belül lévő lábával lépjen egy lépést előre úgy, hogy a lábak egy vonalban legyenek. Hajoljon el a rögzítési ponttól, és tartsa a szalagokat feszesen. Nyomja a csípőjét a rögzítési ponttól ellentétes irányba kifelé. Ügyeljen a gyakorlat alatt a test feszes tartására. Vegye fel a kiinduló helyzetet, miközben hasizmát megfeszíti. Ismételje meg a gyakorlatot a másik lábával. Összetekerés. Ezzel a gyakorlattal a törzsizmait erősítheti. Tartsa meg a szalagok hosszát. Álljon arccal a rögzítési ponttal ellentétes irányba, lábaival válszélességben. Lépjen néhány lépést hátra egészen addig, amíg nem áll a megfelelő szögben. Nyújtsa ki karjait előre, és támaszkodjon a szalagokba. Emelje fel lassan karjait. Ügyeljen arra, hogy az előremozgás során ne hanyagolja el testtartását. Ne hajlítsa be karjait. Térjen vissza lassan a kiinduló pozícióba. Ismételje meg a gyakorlatot 15-ször. A legtöbb gyakorlat álló helyzetben könnyebb, amennyiben az egyik lábával könnyedén előrelép, és testsúlya egy részét ezzel a lábával megtámasztja. Az előre helyezett lábpozíció stabilabb is. Ropogtatás. Ezzel a gyakorlattal a has és farizmokat erősítheti. Állítsa be a sling trainert olyan módon, hogy a kézihurkok magassága a térd alá essen. A kézihurkokon belüli kényelmesebb lábhelyzet érdekében tolja a kézihurkokban lévő műanyag fogantyúkat felfelé. Helyezze el lábait a lábujjakkal lefelé a kézihurkokban, karjaival vegye fel a támasz pozíciót. Húzza a térdeit a melléhez. Térjen vissza a kiinduló helyzetbe. Ügyeljen a test feszességére és a megfelelő testtartásra. Ismételje meg a gyakorlatot 15-ször. Csípőemelés. Ezzel a gyakorlattal a csípő, a vállak és a hátizmait erősítheti. Tartsa meg a szalagok hosszát. Feküdjön hanyat, sarkaival a kézihurkokban. A karok a test mellett helyezkednek el, a tenyerek a padlón. Feszítse meg a törzsét, mielőtt a medencéjét megemeli. Emelje fel medencéjét a padlóról, miközben sarkait a kézihurkokba nyomja. Ismét süllyessze le medencéjét és nyújtsa ki lábait. Ismételje meg a gyakorlatot 15-ször. Oldalsó támasz. Ezzel a gyakorlattal a kar, láb és törzsizmokat erősítheti. Tartsa meg a szalagok hosszát. Feküdjön csípője bal oldalára, miközben a bal alkaljára támaszkodik. Lábujjait tartsa a rögzítési pont alatti kézihurkokban. A lábak keresztben vannak, a felüllévő láb van elől. Emelje a csípőjét támaszba és tartsa meg 10 másodpercig. Térjen vissza lassan a kiinduló pozícióba. 10 ismétlés után ismételje meg a gyakorlatot a másik kezével.
Emelheti az intenzitást, ha a szabad kezét a csípőjéhez támasztja, vagy azt kinyújtja felfelé.